A látszat csal. Szinte mindent lehet-e különleges tollruhát viselő madárra mondani, csak azt nem, hogy szürke egyéniség lenne. Tollát egykor adóként is elfogadták. 3 szálért egy féléves csikót, 9-ért egy borjas tehenet adtak a hortobágyi hídi vásárban. Kalapok, süvegek díszes ékelet, esküvőre, keresztelőre a vendég, virágcsokor helyett tollbokrétát vitt ajándékba. A daru. Széles ég vándora. Európa északkeleti részének erdős, mocsaras sztyeppvidékén járunk. Ez a zordnak tűnő, gazdag vadvilágú, a jégkorszak óta változatlan és érintetlen ősi táj, a hazánkba is rendszeresen ellátogató, közönséges vagy szürke daru egyik európai élő és költőhelye. Párválasztása életre szóló. A darukakas jellegzetes tánccal és hangokkal udvarol a tojónak. Kecses és szenvedélyes násztáncában nem csak hosszú lábai, hanem 2 méter fesztávolságú szárnyai is aktívan részt vesznek. Sikeres nász esetén a fészket növényi anyagokból, lehetőleg víz által védett helyre készítik. A tojásokon mindkét szülő felváltva 4 héten át kotlik. A fiókák pár nap eltéréssel kelnek ki. Néhány nap múlva már elhagyják a fészket, de az első vonulásig a szülők még gondoskodnak róluk. A rövid nyár végét az állandó köd is jelzi, eljött a távozás ideje. A vonulás nagy csapatban a legbiztonságosabb. Irány a Kárpát-medence. Vonulás közben a levegőben hosszú, krúgató kiáltásokkal felelgetnek egymásnak. A tapasztalt példányok így tudatják a csapattal, merre találhatók a pihenő és táplálkozó helyek, vagy épp egy kurta króval irányt változtatva veszélyre figyelmeztetnek. A csapat megérkezett az Alföldre. Újabb és újabb családok tűnnek fel az égbolton, végül több ezer madár kavarog az alkonyati fényben. Az éjszakázó helyeken, az alföldi sekély, lecsapolt tavak medrében, gyakran más fajok társaságában családi kötelékek ezrei verődnek össze. Akár 50 000 daru is összegyűlik, mindig akad alkalom egy kis játékra. Az egyik nagy kedvencük a kagylóhéj feldobós játék. A magyar pusztán eltöltött napjaik menetrendszerűen zajlanak. Amint felkel a nap, kirepülnek, szétszóródnak, és szinte eltűnnek a vetések és tarlók végtelenjében. Magokat, gumókat, gyökereket, rovarokat és lárvákat keresgélnek, de a kisebb rágcsálókat sem vetik meg. Az egész napos táplálkozás után napnyugtakor térnek vissza éjszakázó helyükre. Amikor az első komolyabb téli fagyok beköszöntenek, a madarak délebre indulnak. Európában az elárasztott erdők, kiterjedt nádasok elszigetelt foltjai egyre csökkennek, a vándorlási útvonalak mentén fekvő védett területek állapota létkérdés. Az alföldi nemzeti parkokban fenntartják és gondosan őrzik a pusztai táj eredeti arculatát. A darvak tömeges őszi vonulása a magyar puszta egyik legcsodálatosabb természeti látványossága, a művészek örök megihletője.